No, itt megyünk. Dobosról átjöttünk, hogy megyünk Kiskunhatára, már csak 65 perc a 3 órás útból. Kumpeszéren már átjöttünk, azt se tudjuk, hogy az hol van, viszont az a jellegzetesség a dolog, hogy a GPS visz minket, és úgy rángat a kocsi, mint a picsa, mert belementünk a vízbe, ráadásul nincsen téligumi, és az útviszonyok azok megfelelően. Faszom tudja hol, szágozunk, szágóval, most csinál M5-ös autópálya ehhez képest kutyafasza. Szóval, jói, ez a abszolút mértékben off-road rally útvonal, teljesen slick nyári gumik.